Tesco Rádió. Ez a dolog jó dolog, mindjárt táncolni fogok. Áj, lele, talala. Szólok, csak szólok. Szóltam. Álltak az út közepén a geci. Majdnem beléig durrantam, bazd meg. Wow. Keci. Mwah. Én meg elmentem volna, hogy esett cigány a kanyarba. Bocsi anya, nem lehet. Sérültek ezek a kis csibék, mert én a szívemet adnám ezekre szívni kérni, gyere! Nekem most nem akar betölteni a makot. Velem betetném az adás, kussolj egy Rolexet is kaptál. Info, egy csúsz. Amikor megérkezek a farsoknak csitt, az én szövegem a képet neked levetek, vezet a beat is. Kortyolgatom a fészkét romásan, a notátokkal játszom meg szintén. A testvérek Van be geci meg ki... Hát most én kimegyek, jó? Én kimegyek az ajtón. What's going on? It was all in funny. I just had to do it.